Franz Timmermans budapesti tartózkodása alatt egyértelművé vált, hogy Timmermansnak a hatalomért semmi sem drága. Elfogadja, tudomásul veszi, hogy a magyarországi szocialisták összeborulnak a rasszista, antiszemita jobbikkal. Az európai szocialisták, bevándorláspárti csúcsvezetője nem zárta ki, hogy a magyarországi szocialisták együttműködjenek a zsidózó, cigányozó jobbikkal, annak érdekében, hogy a bevándorláspártiak az európai parlamenti választáson minél több szavazatot tudjanak szerezni. Timmermansnak az ellen sem volt kifogása, hogy az MSZP kongresszus díszvendége volt a szocialisták hivatalos választási szövetségesének vezetője, Karácsony Gergely, aki világossá és egyértelművé tette egy interjújában, hogy határozott véleménye szerint egyáltalán nem nácizmus a zsidókat listázni. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, a magunk mögött hagyott két nap megint mindenki számára világossá tette, tehette, hogy hogyan is készül a soros lista, hogyan is készül az európai és magyarországi baloldaliak bevándorláspárti listája. Ennek a listának, a lista összeállításának egyetlen egy szempontja van, ez pedig nem más, mint sem, hogy a hatalom érdekében, a szavazatok maximalizálása érdekében az európai szocialisták és a magyar szocialisták is bárkivel készek, akár még az ördöggel is készek összefogni. Nos, tisztelt hölgyek és urak, jól ismert ez a irodalmian fogalmazva nagyon pragmatikus európai és magyar baloldali felfogás. Röviden és világosan meg lehet fogalmazni, hogy mi az ő politikai hitvallásuk, az pedig nem más, mint sem, hogy a cél szentesíti az eszközt. A céljuk pedig nagyon világos, olyan európai parlamenti választási eredményt szeretnének elérni, aminek köszönhetőnek az európai parlamentben megmarad a bevándorláspárti erők többsége, és ennek a célnak az elérése érdekében semmilyen eszköz alkalmazásától sem riadnak vissza, még attól sem riadnak vissza, hogy a szavakban, szépnek szánt értelmiségi megfogalmazásokban, a magunk mögött hagyott esztendőben általuk folyamatosan elítélt rasszista, antiszemita, cigányozó, zsidózó politikai erőkkel is választási együttműködést, politikai szövetséget kössenek. Látható, hogy a hatalom a bevándorláspárti befolyás megtartása érdekében bármire készek, és meg is fogalmazták már azokat az elképzeléseket, azokat a konkrét intézkedéseket, amelyeket egyébként egy bevándorláspárti többségű európai parlamentben végre is szeretnének hajtani. Franz Timmermansnak, az európai szocialisták bevándorláspárti csúcsjelöltjének nem volt kifogása a cigányozó, zsidózó jobbikkal való együttműködést illetően, a magyar szocialistáknak pedig nem volt kifogása azok ellen, a tervek ellen, amely terveket egyébként Franz Timmermans, mint az Európai Bizottság első alelnöke, már meg is fogalmazott, és jelentős részben a nyilvánosság elé tárt, sőt, mi több, ezeknek a javaslatoknak egy jó részét már az Európai Parlament elé be is terjesztette. Mik is azok a brüsszeli bevándorláspárti elképzelések, amely elképzelések már megszülettek, amely elképzelések már jogszabály tervezett formáját öltötték, és amely elképzelések kidolgozásának élharcosa volt Soros György egyik legjobb európai brüsszeli tanítványa, Franz Timmermans. Ezek az elképzelések mind egytől egyig radikális bevándorláspárti
elképzelések. A már elkészült jogszabálytervezetek közül az egyik arra vonatkozik, hogy újra alkalmazzák az Európai Unió területére érkezett illegális bevándorlók kötelező át- és betelepítési kvótarendszerét. Ennek a rendszernek az alkalmazásáról nem, hogy nem mondtak le, nem, hogy nem került le a napirendről, hanem az Európai Bizottság, annak első alelnöke, az európai baloldal csúcsvezetője, Frans Timmermans által képviselt és kidolgozott elképzelések vonatkoznak arra, hogy egy bevándorláspárti európai parlamenti többség olyan jogszabályt fogalmazzon meg, fogadjon el, amely jogszabály újra alkalmazná a kötelező, az illegális bevándorlók kötelező be- és áttelepítési kvótáját. Migráns vízum bevezetésére vonatkozó javaslatot fogalmaztak meg, amit egyébként már az Európai Parlament megtárgyalt, és annak bevándorláspárti többsége elfogadott. A migráns vízum nem kevesebbet jelent, mintsem bárhol a világon, elsősorban az Európába irányuló illegális migráció szempontjából kulcsfontosságú területen, Afrika északi részén bárki bemehet bármelyik Európai Uniós tagállam nagykövetségére, vagy Európai Uniós képviseletére, és ott egy egyszeri, mindenfajta előzetes szűrő vizsgálat nélkül egy egyszerű, az Európai Unió területére történő belépés lehetővé tevő vízumot kap, hogy utána az Európai Unió területére érkező gazdasági bevándorlóként a menekült kérelmének az elbírálása immár az Európai Unió területén történjen, már megint tömeges, milliós, tízmilliós nagyságrendben az Európai Unióba invitálják a bevándorlókat ezzel az intézménnyel. Világos és egyértelmű jogszabálytervezet született arra, hogy vegyék el a határvédelem és a menekültügyi eljárások lefolytatásának a jogát a tagállamoktól. Folyamatosan arról beszél Frans Timmermans, hogy legalizálni kell a gazdasági migrációt. Tulajdonképpen, ha belegondolunk, akkor egy óvoda középső csoportos gyermek dialektikus logikájának megfelel ez a megközelítés, hiszen nem másról van szó, mintsem, hogy óriási baj probléma az Európai Unió számára, 500 millió európai polgár számára az illegális bevándorlás. Ha amit eddig illegális bevándorlásnak hívunk, azt egy jogszabályváltoztatással legális, törvényes migrációnak hívunk, akkor már meg is oldottuk az illegális migráció problémáját. Csak a probléma az az, hogy százezres, milliós nagyságrendben akarnak az Európai Unió területére érkezni emberek, akiknek a problémáit itt az Európai Unióban nem lehet megoldani. Viszont, hölgyeim és uraim, engedjék meg, hogy azt elmondjam, hogy aki egy icipicit is ismeri a Németországi Szövetségi Köztársaság, mai napig is így hívják Németországot hivatalosan, elmúlt 50 éves történetét, az pontosan tudja, hogy 3,5 millió Törökországból érkezett munkavállaló integrálását sem tudta Németország megoldani. Miért gondolja bárki azt, hogy ezt a nagyságrendet meghaladó illegális bevándorló integrálása az megtörténhet. Az a terv, hogy háromszorosára bővítsék az illegális migrációt szervező, azt támogató soros szervezetek költségvetési támogatását, és végül, de nem utolsó sorban, jogszabálytervezetek születtek arra vonatkozóan, hogy a bevándorlást, az illegális migrációt elutasító Európai Uniós tagállamokat milyen fontolatos eszközökkel lehet büntetni, milyen módon lehet egyre fokozódó politikai nyomást gyakorolni annak érdekében, hogy megváltoztassák a véleményüket. Frans Timmermansnak egy szava nem volt a magyarországi szocialistáknak a rasszista, antiszemita Jobbikkal való együttműködéséről, azonban TV interjújában nem feledkezett meg arról, hogy azt ne fogalmazza meg, hogy nem falakra és kerítésekre van szükség, szó szerint idézett Frans Timmermanstól, hanem arra, hogy Magyarország beálljon a sorba. Beálljon abba a sorba, amit a jó sornak gondol Frans Timmermans, ez pedig nem más, mint sem, hogy mi is, magyarok, engedjük be a bevándorlókat.
Bármennyire is szomorú ez Franz Timmermansnak, a magyar polgárok már több alkalommal döntöttek ebben a kérdésben, és Magyarország, a magyar polgárok elutasítják a bevándorlást. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, az Európai Baloldal bevándorláspárti csúcsvezetőjének budapesti tartózkodása két dolgot tett világossá. Egyrészt a hatalom megszerzése érdekében nincs semmi kifogása a magyarországi szocialistáknak a zsidózó, cigányozó jobbikkal való együttműködését illetően, a magyar szocialistáknak pedig nincs semmi kifogása Franz Timmermans jogszabály tervezetek formáját öltő bevándorlás párti, a bevándorlást támogató elképzeléseivel kapcsolatban. A zsák megtalálta a foltját, a folt megérkezett a zsákra. Tisztelt hölgyeim és uraim, világos a magyarországi európai parlamenti választásoknak a tétje. Egyik oldalon bevándorláspárti lista vagy listácskák, akik egyébként ezeket a bevándorláspárti brüsszeli elképzeléseket kívánják támogatni. Nem zárójelben jegyzem meg, hogy az MSZP, a DK, a Párbeszéd és az Együtt európai parlamenti képviselői az elmúlt 3 évben minden bevándorláspárti európai parlamenti előterjesztést igen szavazatukkal támogatták, tehát egy begyakorlott politikai magatartást akarnak folytatni. Másik oldalon pedig a Fidesz és a KDNP bevándorlást elutasító nemzeti listája a polgárok számára, tehát a választás tétje és a választás lehetősége alig 3 hónappal a választások előtt teljesen világos lehet.